Körülbelül fél éve, hogy kis családunk elhagyta a kapszulás kávézás világát, és a feleségem kísérletezni kezdett egy karos eszpresszó géppel. A tökéletes eszpresszóhoz ki kellett ismernie, hogy egyrészt milyen kávét, mekkorára őrölve, mekkora mennyiségben és mennyire tömörítve főzzön le. Hát eltartott egy kis ideig, de most már mindenki nagyon elégedett a végeredménnyel. Közben viszont egyre jobban izgatta a fantáziánkat, hogy egy igazi, jó automata gép mire lehet képes. Néhány hétig nálunk vendégeskedett egy Jura Z10-es automata kávéfőző, a márka kizárólagos hazai importőrének webshopja, a premiumshop24.hu jóvoltából, így itthoni környezetben tudtuk kipróbálni, hogy milyen az élet egy több mint 1 millió forintos luxus kávégéppel. Spoiler, elég jó. Ja, és van a videó végén egy kupon is, így mindenképpen érdemes végignézni a videót. Kezdjünk! A Z10 különlegessége, hogy hideg kávékat is tudsz vele készíteni, termékfelismerő örlővel van ellátva, és wifi kapcsolatra is képes, ami nekem már korábban az első Jura élményemnél feltűnt, és ennél a gépnél sem volt ez máshogy, hogy az átlagosnál halkabban őrli a kávét, egyáltalán nem zavaró a hangja, nyugodt szívvel használtuk olyankor is, amikor a család többi tagja még aludt. De nem szaladok ennyire előre, kezdjük az elején. A Jura Z10 automata kávéfőző jelenleg 1.099.990 forintért vásárolható meg a forgalmazó oldalán. Ezért az árért az alábbiakat kapjuk a dobozban: egy kezdőcsomagot, ami tartalmaz 2 tisztító tablettát, egy kis doboz tejrendszer tisztító granulátumot, a tejrendszer tisztító tartályt és egy szűrőpatront, amit a víztartályba kell helyezni, és magát a kávégépet. A tejtartályt, tejhűtőt, tárolót azt nem tartalmazza a csomag, itt a Jura a vásárlóra bízza a döntést. Használhatsz egy random edényt is a tejadagoláshoz, vagy 3 opció közül választhatsz a Juránál. Fél literes üvegtejtartály, 6 deciliteres hőtartó fém tejtartó, ami körülbelül 8 órán át tartja a beletöltött tej hőmérsékletét, vagy 1 literes tejhűtő, ami 4 fok körüli hőmérsékletre hűti le és tárolja a tejet. Ez utóbbit is volt szerencsén kipróbálni, úgyhogy a felvételeken ezt a hűtőt is látni fogjátok. A kávéfőző már a megjelenésével is felhívja magára a figyelmet. Dupla sebességű 4,3 hüvelykes érintőképernyővel és megvilágított, forgatható kapcsolóval rendelkezik. Előnye a termékek gyors elérése és a kávékészítmények gyors és egyszerű módosítása vagy beállítása. Megvilágítja a csészét is, ami hozzáad a prémium érzethez. A kávékifolyók magassága és a közöttük levő távolság is állítható. A gép őrölt kávéval is használható, bár személy szerint annyira elégedett vagyok az örlővel, hogy én jó minőségű szemes kávét ajánlanék hozzá. A premiumshop24.hu-n egyébként a karbantartási tisztítószerek, valamint a Jura kiegészítők széles választékán kívül még a kiváló minőségű svájci Kiko Doro szemes kávé is elérhetők. A Specialty Selection menünek és a mesterséges intelligenciának köszönhetően kivételesen könnyű és intuitív a használata. Már a beüzemelése is rendkívül egyszerű, a kijelzőn megjelenő utasítások minden lépésen végigvezetnek, nem kell kézikönyveket bújni. Gyorsan és stresszmentesen elvégezheted a kezdeti beállításokat. Az a nagyon jó ebben a gépben, hogy a kávéfőzés is épp ilyen egyszerű vele. Olyan, mintha lenne egy saját bejáratú privát kávézód a konyhádban. Egy gombnyomással választhatsz 10 recept közül, nem kell állítgatnod semmit. A készülék a beállított kávékészítményekhez automatikusan beállítja az őrlés finomságát, finomtól a durva darálásig. Ez és a Jura által kifejlesztett hideg extrakciós folyamat, Jura Cold Extraction Process teszik lehetővé a hideg receptek vagy a cold brew készítését is. Hagyatkozhatsz tehát a Z10-re és a benne található alapértelmezett receptekre, ugyanakkor minden szabadságod megvan hozzá, hogy az egyes recepteknél személyre szabd az erősséget, a hőmérsékletet, a víz, tejhab mennyiségét, így a 10 alapból megadott opció a különböző beállítási lehetőségeknek köszönhetően
32 féle receptet jelent. A mennyiségeket és az erősséget még főzés közben is állíthatod, az őrlési mennyiségek 5 g és 16 g között testre szabhatóak. Ezeket állíthatod a kávégép kijelzőjén, de a készülék Wi-Fi kapcsolatra is képes, így elérhető vele a Joe, a Jura Operating Experience applikáció, amivel személyre szabhatod kedvenc italaidat, sőt, egészen extra recepteket is le tudsz tölteni a gépbe. Az appból elindíthatod a főzést, de segít a karbantartásban is, végigvezet az utasításokon, és videón is megnézheted a folyamatokat. Ez a telefonról főzzünk kávét elsőre ilyen felesleges flancnak hangzik, de egy többtagú háztartásban igenis lehet létjogosultsága. Mindenki a saját profilján beállíthatja a kedvenc személyre szabott receptjeit, így nem kell minden kávéfőzés előtt végignyomkodni a beállításokat a gépen. Az alkalmazás figyelmeztet akkor is, hogyha kevés a kávébab, a tej vagy a víz a tartályban, hogyha üríteni szükséges a zactartályt, vagy hogyha karbantartás szükséges. Mindezekről persze a Z10 kijelzőjén is látsz figyelmeztetést. Minden kávéfőző első és alapvető tesztje az eszpresszó, hiszen sokat elárul az adott készülékről a végeredmény. Ami egy kevésbé szakértő szemnek is feltűnik, hogy az elkészült kávén gazdag krema réteg van. Ez a PEP technológiának köszönhető. Előáztatás után gyors, pulzáló eljárással folyik ki a kávé, emiatt keletkezik ilyen szép kremaréteg. Teljes receptek esetén külön tudod állítani a kávédba kerülő tej és a rákerülő tejhab hőmérsékletét is. Egyedül azt hiányoltuk, hogy jéghideg tejet nem tud a kávékhoz adagolni a gép, de hogyha belegondolunk, ez már igazán semmiség. Az előre beállított receptekkel simán hozható a legtöbb kávézóban megszokott színvonal, például nagyon jó cappuccino vagy latte készíthető, egy kis testreszabással pedig mindenki számára létrehozható a tökéletes recept. A legtöbb alapértelmezett recept, espresso, cappuccino, latte, stb. Hidegre is állítható, csak ki kell választanunk a hópehely ikont a termékbeállításokban. Ekkor a Z10 durvábbra őrli a kávét, előáztatja a kávépogácsát, majd nagy nyomás alatt lassan pulzálja át rajta a hideg vizet. Eredetileg a cold brew kávék elkészítéséhez 18-24 órára van szükség, nyilvánvalóan ez egy automata kávéfőző esetében nem lehetséges, az Z10-zel ilyen 1-2 percre van szükség recepttől függően, az eredmény viszont meglepő módon egészen megközelíti a hagyományos cold brew ízvilágát, abszolút elégedettek vagyunk vele. Az elkészült kávé nem teljesen hideg, de például jégre engedve erre sem lehet panasz. A karbantartás egy fontos és ijesztő pontja lehet az automata kávéfőzőknek. Hát biztos sokan találkoztatok már elhanyagolt, belül penészedő irodai kávéfőzőkkel. A Jura az Z10-ről azt állítja, hogy gyakorlatilag karbantartásmentes, és egyébként ez számunkra is bebizonyosodott. Csak a tisztító tablettát és a vízkötelenítőt kell használni, a gép és az alkalmazás is minden lépésen végigvezet, rendkívül egyszerű a folyamat. Itt nem kell szétszedni a gépet darabokra, kivenni az őrlőt belőle, emiatt ugye kevesebb az esély a meghibásodásra. Egyedül arra kell figyelni, hogy a zactartály rendszeresen legyen ürítve, és a tejrendszer is legyen tisztán tartva. Ezekre odafigyelve egy jó minőségű, hosszú élettartamú gépet ígér nekünk a Jura, amit nem kell majd néhány év múlva lecserélni. Egyébként ismerősi körben is van Jura, és van akinél 10, valahol 20 éve használják ezeket a kávéfőzőket, ez számomra egyébként mindenképpen meggyőző. Összességében nagyon szerettük, hogy néhány hétre volt egy saját kávézónk, teljesen feleslegesnek éreztük bárhol máshol kávét venni, hogyha itthon is ennyire jót tudunk készíteni. A gép használata tényleg pofon egyszerű, a minőség az kívül-belül érezhető, és hát lássuk be, van valami menő abban, ahogyan ez a gép a pulton csücsül. Nyilván ennek az élménynek ára is van, nem egy mindenki számára megfizethető termékről van szó, de aki kávérajongó és megteheti, mindenképpen ajánlom neki az Z10-et, szerintem ez az otthoni automata kávéfőzők csúcsa. Lehetetlennek találom, hogy ebben a gépben valaki csalódjon.
Ha pedig a videót már megnéztétek eddig, akkor van kupon is. A leírásban lévő linken fel tudsz iratkozni a PremiumShop24.hu hírlevelére, és egy 10%-os kedvezményt küldenek érte, ami minden nem akciós, készleten levő Jura kávéfőzőre felhasználható, azaz már is 110 000 forint lejön így az árából, ami azért valljuk be nem olyan rossz. Ti mit szóltok hozzá? Vennétek ilyen komoly gépet, hogyha megtehetnétek? Írjátok le kommentben. A megtekintést köszönöm szépen, és nagyon szépen köszönöm a PremiumShop24.hu-nak a teszt lehetőséget. Hát élvezte az egész család. Köszönöm szépen még egyszer is, viszlát a következő videóban.